Születésnapi vers részlet. Októberi köd, októberi illat, októberi feltesugár. Hát örüljek, hogy a körbefutó év térdet hajt holnap után. Hát örüljek, hogy egy napja az évnek az enyém, a sajátom egészen. S hegyi szél, pörgő falevél, meg szőlő, kiáltja szét születésem. Hasad a gesztenye burka, a szilva lepottyan. Csapdos a vízben a páva, a Dunán, a habokban. Széttárja a farkát, csupa gyöngy, meg olajsáv. Fátyol a hegyen, megvédi harmatos arcát. Köd, köd, puha köd. Ez a nap az enyém. Mi enyém? Mi? Még ez a vers sem. Nem azé, ki megírja, hanem ki megérti a költeményt. Tündér Lala, részlet. Bú-tup, bú-tup, dobogott a szív. Bú-tup, bú-tup. A királynőnek nincsen ember szíve. A királynő örömre született, és arra, hogy táncoljon és nevessen. Mégis odaadott mindent, ami egy tündérnek a boldog tündérséget jelenti, csak hogy téged megmenthessen a tűzgabúságtól, Lala. Anyád megmutatta, mire képes miattad. Most, mikor már tudod, ő milyen veszedelemben van, hogy mindörökre boldogtalannak kell lennie egy gonosz varázsló hatalmában a szabadulás reménye nélkül. Te nem tudnád megmutatni, hogy te mennyire szereted őt? Bú-tup, bú-tup. Hát csak az anya tett valamit a gyermekért. A gyermek nem, a gyermek nem, a gyermek nem. Kitől kérjek tanácsot? Suttogta a királyfi. Én csak 10 éves vagyok, ha Omikronhoz fordulok, vagy Justinhoz, minden kiderül, a jogarhistória is, meg a szívem. Saját magadtól, suttogta az ember szív. Gondolkozz! Állt hát az ablakban, hallgatta az éjszaka neszeit. Gondolkozott, amint az ember szív tanácsolta neki. Mi lenne, ha elmenne Nyulihoz a könyvtárba? Olvasó Nyulihoz, aki mindent tud. Éjfél elmúlt, de a dolog sürgős. Olyan sürgős, hogy egy percet sem várhat. A palota legtetején a legtávolabbi szány legutolsó helyiségében volt a könyvtár. Egy könyvre van szükségem, mondta Lala. Egy olyan könyvre, amiből kiderül, mit kell csinálni, ha valaki azt akarja, hogy rajta többé tündérnek ne legyen hatalma. Nyuli felszaladt a létrán, lehozta, megfújta a könyvet. No, itt van. 6. fejezet. Aki el akarja veszteni tündéri mi voltát, felmegy a vége van csúcsára, és megmártózik a tenger szemben. Mire kibukkan, tündérsége elmúlik, emberré válik mindenestül és mindörökre, és rajta többé tündérnek nincs hatalma. Elfogadlak. Ki vagy te, aki visszafogtad futásomat?
Miért vagy erősebb, mint az ösztön, mely mást mutat? Iszonyodásom menedékét, miért szegedted velem a békét, amelyet a földdel kötöttem, hogy bírjam, ha föld lesz fölöttem? Szóba se álltam az idővel, most alkuszom vele. Hiába érzem, hogy vulkán e föld, hogy füstöl krátere, riadozó álmom felett, neveli suta magzatát, lebeg az együgyű reménység, hogy te meg én, s a jegenyék talán, akik hallgatták vad szívünk verését, mi mégis, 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 ó talány, kifejt meg téged, ha körülnézel, kiborul a táj, feldőlt kosár, mikor mosolyogsz, jó mezőn futkos valami nyáj. Ha megszólalsz, felemeli fejét a folyó, úgy lesi beszéded. Téged szeretlek. Téged vagy a mindenséget? A karcsú hegyek hajlatán úgy lebben, mint a láng, ez a hajlékony nyári éjszaka. A ház, haza, világ. Futni szeretnék. Be az éj alá, ki van ott, aki hív? Ha láthatnál most szívemig, milyen zavart e szív. Én nem örömökre születtem, neked miért örülök? Rég nem lehetnek terveim, most mire készülök? Bokám és útjaim szilárdak, most miért szédülök? Jaj, mennyire félbe maradtam. Hát mégis épülök. Még nem tudom, mi vagy nekem, áldás vagy büntetés, de elfogadlak, mint erem e lázas lüktetést. Hát vonja sűrű méz alá, míg szárnyam, lábam, befenem, s eláraszt villogó homállyal az irgalmatlan szerelem. Terítsd arcomra álmodat. Ó, álmodó, micsoda álmokat szoríthatsz fáradt személyed alatt, míg a nappalok szörnyű szőttesét, meg nem nyugvó agyad úgy fejti szét, hogy mégis újra szebben összeáll. Rívó élet és mosolygó halál a képen összebékél, elpihen, s magára lel a sértett értelem. A múltra hág, az új fényben derengő puha szájú és érzékeny jövendő, s nyomában ott léptet félénk lovon, a rózsás talpú szelíd hajadon, a hajnali reménység szép huga. Az ég meggyűrődik, alá zuhan, a szél csücskeit összehúzza, meg is köti, botjára szúrja, elindul vele vándorútra. S a föld ott marad egymaga, se teteje, se ablaka, s akkor kinyitja viola szemét a bársony szerelem, s ott lebeg súlyos mosolya a föld felett, mint kupola. Ó, álmodó, nincs hit szívemben, nincs Isten, aki óvna engem, anyámnál is öregebb lettem, s a halál egyre közelebb. Terítsd arcomra álmodat majd, mint egy szemfödelet. Mindenki tud mindent? Igen. Igen. Én 11:30-kor elkezdek haldokolni. Én eltessék nem Zsuzsannát. 12:30 haldoklom, és a betegszobában tartom Zsuzsannát. 12 előtt pár perccel kimászom az ablakon. Én pedig megvállak, még visszajössz. Te, bánk! Valami olyasmit kell neki találnod, amit nem lehet ellenőrizni, mint a torkod. Fájjon a hasad! Magvér is lehet! Majd dögök! Hány óra? Rögtön 11:30. Torma, menj az ágyba és betegy! Jaj, jaj! Jól vagy! Jaj! Nagyon fáj! Jaj! Mi a baj, Piroska? Nem tudom, testvér, azt hiszem meg fogok halni! Csík, most ezen vagyunk fel a többieknek. Fel tudsz kelni? Igen, majd én segítek. Gyere, átviszünk a beteg szobába. Jaj, te szegény. Nagyon
Gina, hall engem? Maga az? Igen, én vagyok. Mi van apámmal? November óta nem láttam. A szíve. De ne féljen, már túl van a veszélyen, és mindenképpen látni akarja magát. Engem kért meg, hogy azonnal vigyem haza magát a matulából. A szívével? Sosem volt baj a szívével. Csak ketten megyünk? Mert hányan mennénk? Hát hárman. Apám azt mondta, ha nem tud eljönni értem, akkor az Árkodi ellenállót küldi el. Azt hittem, ő is itt van. Az Árkodi ellenálló? Igen, aki a templomban a táblákat rendezi és a feliratokat ragasztja. Tudja ki, a polgári ellenállás vezetője. Apám azt mondta, hogy csak azzal mehetek el a matulából. De hiszen az én vagyok. Hónapok óta itt vagyok Árkodon. A tábornok úr ide helyeztetett, hogy vigyázzak magára. Maga? Apám azt mondta, hogy ismerem, csak nem tudom ki az. Istenem, milyen boldogság, hogy épp maga az. Figyeljen rám. Holnap ugyanebben az időben eljövök magáért, és azonnal hazaviszem. Majd szerzek egy kulcsot ehhez a kapuhoz, reggelre már Pesten leszünk a tábornok úrnál. Azért viszem magát ilyen romantikusan, mert ezek az őrültek nem hajlandók szóba állni velem. Soha életemben nem láttam még ilyen iskolát, hiszen ez egy börtön. Az. A kocsi mit áll majd a kapu előtt? Mihelyt maga kilép, azonnal indulunk. Megértette? Holnap éjfélkor, és pontos legyen. Feri! Mennem kell, járnak az utcán. Feri! Feri! És nem bírta tovább Pesten, azonnal látni akar. És megcsókolta kívülről a vasartót. Én pedig belülről. És ez olyan volt, mint egy igazi csók. És mi volt? Mondta, hogy valószínűleg ki kell mennie a frontra. Meg azt is, hogy nem kell neki más, csak én. És hogy várni fog rám. Ó, milyen szép. Milyen jó neked, Gina.